Digi, aki Attila, de őt mindenki Diginek szólítja, szóval azért szólítjuk csak Diginek. Nincs ilyen magyar keresztnév továbbra sem. Igen, őt nagyon foglalkoztatja a szakszervezetek kérdése, és minden, bármilyen adásról van szó, ő valamit kérdez a szakszervezetekről, úgyhogy ez lesz neki egy ajándék, hogy végre beszélhet a szakszervezetekről. És akkor igen, én is szeretem mindig a fiúk, lányokat, hogy csinálj már egy szakszervezeti adást, mert nekem ilyen, hát hogy mondjam, ilyen régi baloldali olvasmányaim, vagy inkább olvasmányaimban mindig az volt, hogy azért mindig valahogy a baloldal, az mindig kötődött a szakszervezetekhez, hiszen az volt a munkavállalóknak a képviselője. És ez csak az adásban mondd el. Jó, hát jó napot kívánok! Szervusztok, kedves hallgatók! Hogy szoktad, Áron, mert ebben te vagy nem, a... Nagyon jó csinálod! Podcast a 101-es szobából következő adása. Úgy szoktuk meghatározni magunkat, hogy nagyjából havonta. Ma egy régi vágyam teljesül, mert magunk között mindig beszélgettünk, és én mindig mondtam, hogy én a szakszervezetekről, illetve a munkások érdekképviseletéről szeretnék már végre egy adást csinálni. Azt hiszem, hogy ez ma meg fog valósulni. Ugye, aki beszél, te a Digi. Ja, igen, sziasztok, én vagyok a Digi, itt van még az asztalnál. Aztán Zsuzsa, Zoli, Áron, és aki... Velünk szemben van két vendégünk, Dvoráczko Balázs, a SZEF szervező titkára. SZEF? És jól most? A nevetekkel már az előző adásban egyébként vicceltem, és ezt most nem fogom újra elismételni. És Illés István, a Magyarországi Mentődolgozók Szövetségének az elnöke, a másik meghívott vendégünk, és a hallgatóink azt hiszem, hogy tudják, hogy miről fogunk beszélni, hiszen látták a címünkből. Igazából azzal kezdeném, hogy lenne az első kérdésem, hogy annak idején én nekem a régi olvasmányaimban mindig valahogy a baloldalhoz, meg a munkavállalók érdekvédelemhez mindig a szakszervezetek kötöttek. És aztán, miután már elég öreg vagyok, elértünk a rendszerváltáshoz, amikor kitört végre az igazi kapitalizmus, amikor igazán szükség lenne megvédeni a munkavállalókat, viszont valahogy úgy tűnik nekem, hogy 30 évvel a kapitalizmus kitörése után egyszerűen nagyon nehéz észrevenni, hogy vannak munkavállalói érdekképviseletek, illetve nagyon nehéz látni ezt a kormányzáson, illetve a politikán keresztül, hogy léteznek ezek a szervezetek. Jó, akkor kezdjünk bele, már rendszerváltáshoz, az így tök érdekes. Utána ugye itt megjött a kapitalizmus, és ugye az volt a nagy mondás, amit évtizedekig hallottunk, hogy utolérjük Ausztriát, utoljáljuk Európát. Nyitunk kávéházat. Igen, nincs igen. Fel. Csak elfelejtettek elmondani, hogy az osztrák vasutas azért megy be egyébként egy jó minőségű ételt enni, szemben még a magyar vasutas baktár hozza otthonról a kis motyókájába a szalonnát, mert neki van szakszervezete, és ott kiharcolják folyamatosan a magasabb béreket, meg a jobb szolgáltatásokat. Na, Magyarországra betört a kapitalizmus a szakszervezetekhez is, és kialakult egy pluralizmus, tehát az akkori egy nagy szakszervezeti konfederációból hirtelen nagyon sok lett, és ezt verseny alapon kezdték el szervezni az akkori szakszervezetisek egy nagy része, kilicitál jobban a másikra című ez dologban. Ez Nyugat-Európában ez nem jellemző, hogy egymással versengő szakszervezetek vannak? Abszolút jellemző. Sok helyen ugye politika alapon oszlanak meg, tehát a két nagy tömb az egyik a szociáldemokrata, a másik pedig a kereszténydemokrata, most mondom, ami egyszerű mondjuk egy hallgatónak a német vagy osztrák politikával gondolkodni, de főleg a német alföldi, tehát holland, belga részén is ez nagyon jellemző. Franciaországban hasonlóan szétszabdalt, mint Magyarországon is, szintén politika alapon képződik, illetve megjelentek mondjuk az nagyon vicces ilyen liberális szakszervezetek, mert tényleg ez a kapitalista alapon majd üdültetünk, ideadunk többet, odaadunk többet, tehát hogy ez a szolgáltatást adunk, mint egy glamour magazin hasonló mód, ezt sajnos elkövették a 90-es évek elején az akkori szakszervezetben lévők, és több ezer szakszervezet alakult tulajdonképpen, és szétverték azt a nagyobb egységet, amiből még lehetett volna építkezni. A másik az, ami 89 után történt, ugye kisöpörték a pártitkárokat az üzemek területéről, na és azzal együtt a politikát is, és ez a nem politizálunk a munkáján az így elég jó beleívódott, és ennek ma is isszuk a levét, mint hogy visszahalljátok, ugye biztos a mostani akciónál, hogy nem politizálunk mennek iskolába. Úgyhogy
nem politizálunk a gyerekekkel. Egyetemen nem politizálunk, a munkahelyen nem politizálunk, ami nettó hülyeség nyilvánvalóan, meg itt ugye van az, hogy mi a politika. A politika az a napi szintű életünket befolyásolja, és mi itt mind a ketten abban a szerencsés helyzetben vagyunk, hogy mi a közszolgáltatásokban, tehát én is közszolgáltatásban dolgozó ernyő szervezetnél dolgozom. Én egyébként én alkalmazott vagyok, nem választott tisztségviselő szemben Istvánnal, tehát hogy én nekem kicsit más a helyzetem. De hogy alapvetően a mi tárgyalópartnerünk a legmagasabb szinten az a mindenkori kormány. Tehát mi nem tudjuk kikerülni és eltartani a kisujjunkat, illetve a nálunk lévő szakszervezetek egy jelentős része még az önkormányzatoknál van jelen, tehát nyilván ott is a fenntartó az éppen aktuálisan megválasztott önkormányzati testület, annak vezetői, tehát abszolút nekünk politizálni kell, és ott kell lennünk, és ott kell valamit kicsikarnunk, és nagyon-nagyon fontos, hogy hát, hogy van egy létjogosultsága a szakszervezeteknek is a politika, ez a kompromisszumkészség. Na 2010 óta ezt bontják le folyamatosan. Nincsen kompromisszumkészség, így amikor mi elmondjuk, hogy az az európai demokrácia egyik fontos alapköve, hogy szociális párbeszéd, magyarul leül a munkáltatói oldal, a munkavállalói oldal, szakszervezetek és a kormányzati oldal adott esetben, vagy a tőke és a munkások képviselőivel, de ez Magyarországon nagyon szépen vissza lett folytva, és sajnos az utóbbi több mint 10 évben ezt törvényekkel is szépen alátámasztják, még Brüsszel felé ki lehet tippelni, hogy volt meg ez meg az, de ez sajnos például nemzeti szinten, ez egy színház, egy nem sok mindent magába foglaló dolog, és akkor majd később beszélünk szerintem a szakszervezeti tagságról. Igen, mert a kompromisszumkészségre mindenképpen vissza kell majd térni, de mi a helyzet a mentőknél nálatok? Hát nálunk is az a speciális helyzet, hogy szintén a fenntartó, a munkaadói oldal az a kormányzat. Tehát mi is velük állunk kapcsolatban, ugye állami egészségügynek vagyunk egy alágazata a mentés. Visszatérve erre a baloldaliságra, tehát ez a baloldali bélyeg, ez valóban ráragadt itt a szakszervezetekre, ez egyben egy, szerintem egy hátrány is. Én nem is szeretem már azt a definíciót, hogy szakszervezet, én ahol csak tudom az érdekképviselet szót használom. Tehát sokan, akik nem tudják, mi az a szakszervezet a mai fiatalok közül, azok jobban értik úgy, hogy érdekképviselet. A szakszervezethez kötődik egy ilyen múltbeli, előző rendszerbeli rossz íze az embernek, és ez rányomja a bélyegét erre a történetre. Rengeteg munkavállaló még a közvetlen közelemben sem érti, hogy mi ez a szövetség. A szakszervezet, az érdekképviselet az egy szövetség, ahol a munkavállalók ugye önkéntesen összefognak egy bizonyos cél érdekébe. Aha. Tehát ez a cél ugye szociális, munkajogi, a munkavilágával, az ő érdekeikkel kapcsolatos dolog, és ezt valahogy egy picikét lejáratták. Valóban a rendszerváltás előtt is, még utána is létezett ez a dolog, hogy egy szakszervezet az egy ilyen adakozó, segélyező, ajándékozó valami, ugye üdültetett segélyt. Szerintem az én fejemben is ez van. Nőnapra egy szegfű, igen, tehát ezt már kezdjük levetkőzni, én úgy gondolom. Ez egy ilyen hagyományként megvan még, de azt tudatosítani kell az emberekkel, hogy ez nem egy ilyen fajta szolgáltatás. Ugye havonta befizetem a kis tagdíjamat, egyik szervezetnél többet, másiknál kevesebbet, és majd jön egy Mikulás csomag, jön a szegfű nőnapkor, meg mit tudom én, még egy-két ilyen dolog, meg majd jó, el tudok menni üdülni. Tehát nem erről szól a történet, ezt kell a fejekben megváltoztatni. Tehát én úgy látom, hogy nem csak én, rengeteg kollégám úgy látja, hogy egy hihetetlen válságban van most az érdekképviselet Magyarországon. Gyönyörűen szépen megy lefelé a tagságnak a létszáma. Tehát őszintének kell lenni magunkkal, mert vannak olyan szakszervezeti vezetők, akik egy teljesen magától értetődő kis dolgot is hatalmas sikerként könyvelnek el, vagy tálalják a nyilvánosság elé, de ez nem igaz. Ez egy önállítás, ez egy becsapás. Ma Magyarországon a kormány, illetve a kormánypárt egy olyan többséggel a háta mögött a parlamentben,
bármit megtehet. Tehát nem kell szóba állnia neki senkivel. Hát az ellenzéki pártokat sem veszi figyelembe. Egy ellenzéki párt indítványát napi rendre sem veszik. Ugye hasonló cipőbe járnak az érdekképviseletek is, tehát mi a szakszervezetek, nem kényszeríti őket semmi arra jelen pillanatban, hogy egy jogalkotás, egy szabály megalkotása, egy törvény megalkotása során odafigyeljen ezekre az alulról jövő hangokra. És ez óriási gond, ezen kell változtatni. Mert nektek egyébként ez a szolgáltatásotok, amit a dolgozók felé nyújtotok, hogy összegyűjtitek az ő véleményüket, és azt megpróbáljátok közvetíteni a kormányzat, mint munkaadó felé? Igen, tehát hogy nem csak a magasabb bér az egy fontos cél, de hogy más dolgokat is csináltok. Ez egy kettős dolog, tehát van, amikor az egyén téri sérelem, az adott kis munkahelyén, a kis vállalati szintjén, mondok egy példát, ha nem kap meg valamilyen járandóságot, hát hová forduljon, kopogtatja a munkaadó ajtaján, elhajtják, hónapok telnek el, mire hozzájut a kis pénzéhez, nincs más, jön a szakszervezethez, jön az érdekképviselethez, megpróbáljuk a betartani azokat az utakat, amiket normális esetben be kell. Ugye a szűkebb hazámban mentő szolgálatnál ezt úgy hívják, hogy szolgálati út, és amikor erre sincs reakció, mert erre leggyakrabban nincs reakció, ugye nem egyenlő fél a munkaadó és a munkavállaló, akkor mi elkezdjük ezt hivatalos úton, a nyilvánosság bevonásával, ha szükséges, fölgöngyölíteni. Tehát az egyéni kis sérelmeket, ügyeket ugyanúgy fel kell karolnunk, mint itt a nagy globális témát, mint például egy ágazatban a béremelés kérdése. Tehát ez egy ilyen kettős dolog, vannak a helyi szintű kisebb dolgok, és vannak ezek a nagy átfogó dolgok. A tagságotok az gyakorlatilag, jól gondolom, hogy az OMS dolgozóiból áll, vagy vannak más? Nem, ez kizárólag a mentőszolgálat dolgozóiból. És hogy több szakszervezet van, vagy érdekképviselet, ugye, a mentőszolgálatnak? Igen. És milyenek a viszonyok, vagy ez hogy alakult ki? Van egy régi, mi 12 évesek vagyunk, tehát volt egy korábbi másik szakszervezet, aki több évtizede létezik, és minket az az igény hívott életre, hogy nem voltak ezzel a másik szakszervezettel megelégedve. Nagyon sok olyan vélemény hangzott el, hogy ez gyakorlatilag egy ilyen régi, segélyező, ajándékozó, osztogató szakszervezet, aki igen gyakran a munkáltatónak az igényeit szolgálta ki, és fölmerült az emberekbe az, hogy ez így nem jól van, tehát hogy nem csak egy kipipálandó dolog az, hogy egy munkáltatónál van egy szakszervezet, hanem ott valamit tenni kell, és aztán jöttünk mi egy ilyen kicsit harcosabb, ha kell, akkor pereskedünk, ha kell, akkor megyünk a sajtóhoz, ha kell, vitatkozunk, veszekszünk, tehát mi egy más vonalat képviselünk, és volt erre igény, és így alakultunk mi meg. És mi jelenleg a legnagyobb ágazati probléma? Mondjuk feltételezem a bérek, az az egyik. Bérek az egy állandó, így van, tehát az, most mondhatnánk azt, hogy a pénz soha nem elég. Jó, de igen. Nem, de azért az egészségügyről azt kifejezetten tudjuk, igen. Hogy igen, az orvosok fizetését, ezt tegyük hozzá, jó, azt rendezték, de hogy a többi hát a szereplőjét nem. A bérezésen kívül most nagyon nagy probléma a humán erőforrás kérdése. Tehát óriási az elvándorlás az egészségügyből, ugyanígy a mentőktől is. Tehát annyira pereg ez a dolog, hogy például én a közvetlen környezetemben azt látom, hogy egy-két év alatt az állománynak a 80%-a lecserélődött. Tehát én sok éve dolgozok a mentőszolgálatnál, de most olyan, mintha egy új munkahelyre mentem volna, mert a régi kollégák közül alig maradtak. És az a baj, hogy ezek az új kollégák, akik belépnek, valószínűleg nem innen mennek nyugdíjba, tehát ők is mennek el. Tehát a humán erőforrás hiány az nem csak azért probléma, mert hogy valakinek egy munkát el kell végezni, hanem hogyha elégtelen az a helyzet, a munka nagysága az adott, azt valakinek el kell végezni, és a maradókra nagyobb szelet jut a munkából. Hmm. Tehát a túlterhelés jelentkezik. Kicsit így rácsatlakoznék arra, amit István mond, mert hogy volt egy olyan kérdés, hogy akkor nem csak a bérkérdés, hát leginkább nem az. Uh-huh. Tehát és most a közszolgáltatásokról beszélünk, tehát egy cipőbe vagyunk itt mind a ketten,
az nagyon tudja zavarni egy munkavállalót, hogy milyen munkaruhát kap például, és mivel a mentősöknél is volt ebből probléma, rendszeresen, hogy rossz minőség a munkaruha, amiben vagyunk. Vagy nincs. Vagy nincs, igen. Vannak olyan ágazat, ahol egyébként jogszabály írja elő, aztán majd lesz belőle valami, vagy nem, férfi ruhát kapnak, nincs XS-es, XXL-es férfi, de mégis nők hordják, stb. Stb. Vagy az, hogy egyébként mondjuk benne áll egy konyhában egy konyhai dolgozó, júliusban, és 43,5 fok van bent konstans. Mm-hmm. Mi a baj? Nem megfelel a szellőzés. Na, ez jobban zavarja. Vagy nem jut el a meleg víz az épület egyik végébe a másikba. És hogy ezek a, ha lehet kicsit káromkodni, piszlicsári problémák egyébként iszonyúan zavarják őket. Egyébként ezek megoldhatóak lennének, és egyébként ezekbe tudnak a közösségek, mit tudunk közösen elérni, az, hogy Marika ne pusztuljon meg nekünk júliusban, egyébként is keringési problémái vannak, mert általában középkorú nők szoktak konyhán dolgozni, vagy tényleg érjen az a meleg víz, hogy meg tudja mosni a bölcsődében, óvodában a gyereknek, mondjuk a fenekét meg még azt is meg kell mosni, és azt meleg vízzel lehet, hogy szeretnék kezet mosni rendesen a gyerek ellátása után. Ha ezeket megoldod, félisten vagy. Uh-huh. És utána jönnek a bérkérdések, és itt egy nagyon fontos a bérkérdésnél, amit mi látunk a mi területeinken, és nekem van egy szűkebb munkám, az a bölcsödei dolgozók, hogy azon nagyon-nagyon kell vigyázni, és sajnos a sajtóban is nagyon rosszul van interpretálva, hogy vannak még olyan régiók, vannak olyan területek, ahol a közszolgáltatásokban dolgozók, egy pedagógus, egy bölcsödei dolgozó, bizony azon a környéken jól keres, mert 50 kilométeres körzetben egyébként nincsen üzem, vagy elmehetsz három műszakba, úgyhogy reggel odáll a kisbusz, elvisz, stb. És ezt is látni kell, és mondjuk a pedagógus tiltakozásoknál ezt sajnos nem hangsúlyozták ki, bár tudom, hogy a mi szövetségünkben lévő szakszervezet, a pedagógusok szakszervezetének az alelnök ezt többször kiemelte, erre vigyázni kell, mert valahol ők még tényleg az orvos tanító pap, és akkor, hogy igen, és ő is látja maga körül, hiszen hozzájönnek az állampolgárok a gyerekkel, stb. Az ellátásban, hogy hű, azért én még itt jó vagyok. Van egy tuti állásom. Elmúlt egy év tüntetéseinél. Ez így van. Igen, ott látjuk, hogy, vagy hát mondják, hogy nem a bérkérdés nekik a legfontosabb az oktatásban, hanem az egész oktatási rendszer és a teher és ez, minden. Ez is ugye a kiégés, például vagy a kiégés, az oktatásban. Egyébként, ha volt erre egyébként felmérés, és ugye meglepő volt, hogy kérdezték, hogy miért hagynak ott egyébként pont közoktatási területet kolléganők, és nem a bér nem az első volt, a kreativitás. Egész egyszerűen, amit ő tanult, amit hozott, az beleviszi a gyerekekkel való foglalkozásba. Miért nem tudta bevinni? Mert egy borzasztó hierarchikus rendszerben nem engedték kibontakozni. Mert hogy vannak azok a böszme szabályok, amik nem ilyen esetben jók, a mentőknél nyilván jó, hiszen, ahogy mondta ismét, tehát vezénylés, az úgy megy, a vasút is így működik, ott ahogy le van írva, az úgy kell, csak a baleset lesz, nem látjuk el rendesen, protokollok vannak, így kell csinálni, hogy akit ellátunk, vagy amit ellátunk, az működjön. Az oktatásban, szociális területen, ott azért van nagyobb mozgást, és azért mennek oda azok a kollégák, mert ők van, nem mindenki sajnos, de hogy sajnos sokan elmentek, akik így gondolkodtak, hogy pattítsuk valamit, érezzék magukat a gyerekek, mi is érezzük magunkat, minél több esélyt és tudást adjunk el, mert ez beszűkíti. És az, hogy nem hallgatják meg őket, nem vonják be őket demokratikus döntésekbe, mert a munkai demokrácia fontos. Még egy nagyon merev, egy vasút, tűzoltóság, mentők, stb. Rendészet, hallgassuk meg, hogy mit a rossz a munkaruha, rossz a beosztás, nem tudom elvinni a gyerekemet, mert már megint beosztottak, mert nincs humán erőforrás, már meg hetedik nap dolgozom. Lehet, hogy ki is fizetik, csak paker, rámegy a családom, nem látom a gyerekemet fölnőni. Egyébként ez tök nagy probléma, és hogy itt ez nagyon fontos, amit ez a kis probléma, hogy tök, hogy bejött az elején, hogy meg a humán erőforrás, hogy a jólétem, hogy én jól érzem magam, az sokszor fontosabb, mint ez az anyagi dolog, mert totál kikészítjük az embereket. Én nem tudom, most egy mentődolgozó hány órát ült engelyen, valószínű többet, mint 20 éve. Hát azt kell tudni, hogy van egy óra, uh-huh. egy alapóra, ugye munkanapszor 8 óra. Uh-huh. Ugye a törvény azt mondja, hogy egy évi 250 óra túlórát még rá lehet pakolni a jobb vállamra. A bal vállamra a rabszolgatörvény óta egy plusz 150 órát rá lehet pakolni, mind a két vállamon van. Plusz kitalálták még azt, hogy egy úgynevezett túlmunkaszerződést dugnak az orrod alá, amiben egy ettől elkülönült további munkaviszonyt létesít ezt tulajdonképpen, és ki lehet ezt így számolni, hogyha mindegyikből kiveszed a
magad részét, akkor mi marad a családra, a pihenésre, a regenerálódásra, a kiégés az egy hatalmas... Ezt akartam kérdezni, hogy valószínűleg a mentőknél a kiégés az egy nagyon nagy problémát jelent, hisz nap mint nap olyan dolgokkal szembesülnek. Az egyik dolog, hogy maga a munkavégzés az egy... az élet árnyékos oldalán vagyunk, sötét oldalon vagyunk, ugye mi mindig ott vagyunk, ahol a baj van. Tehát nem a vidám helyekre szoktunk mi menni általában, ugye ehhez kell egy olyan személyiség, aki ezt elviseli. Csak amikor ez fokozottan jelentkezik, ezt nagy dózisba kapja az ember, és nincs rá lehetőség, hogy egy szelepet kinyisson, és akkor ez a feszültség egy picit csökkenjen, akkor ez megbosszulja magát. Tehát büntetlenül ezt sokáig nem lehet csinálni. Először nem is érzi az ember, hogy itt probléma van. Aztán jön a magas vérnyomás, a gyomorfeké, a idegesség, lehetne sorolni. Visszatérve arra, hogy itt munkaruha, vagy tehát a munkavégzés feltételeit mindig a munkáltatónak kell biztosítani. Ez megint úgy szokott zajlani, hogy kipipálunk valamit. Megvan. Hogy az jó, nem érdekes. Kipipáltuk, megvan, ez is megvan, ez is megvan. Lehet itt a munkaruháról beszélni, a munkakörülményekről, a beázó mentőállomásról. Most volt ilyen Szentendrén, már most évek óta tartó. Ismerjük, szüke pátriánk, ismerjük. Probléma, de sok helyen van ilyen. Ez mind egy kis szöget beleüt az emberbe, egy pici tüskét, és ez sok tüske előbb-utóbb, ez nagy problémát okoz. Számomra naív kérdés, bocsánat, de hogy én azt nem értem, hogy ezek, amiket felsoroltál, azok nem olyan feladatnak tűnnek számomra, amik nagyon megugorhatatlanok, sőt, vagy nagyon sokba kerülnének, és nincs elköltségvetése az OMS-nek. Mégis azt látjuk, hogy 2017 óta ugye nem újítják fel mondjuk a szentendrei mentőállomást, ami az egyik legtragikusabb, amit a sajtó ismer az országban. Tehát, hogy én olyan körülmények között szerintem nem lennék hajlandó dolgozni, vagy nagyon elhivatottnak kell lenni, aki oda beül és ott tölt órákat. Valószínűleg az utóbbi van, hogy mi az oka annak, hogy a munkáltató ezekre nem fordít figyelmet, vagy nem történik semmi. Hát ennek is számos oka van. Van az, amikor egy propagandát kell kiszolgálnunk. Tehát csak azt mondjuk, azt nyilatkozzuk kifelé, azt kirakjuk a kirakatba a szép és a jó dolgokat, az összes többit meg besöpörjük a szőnyeg alá, ez az egyik oka. A másik ok, itt a prioritások felállítása nem mindig a józan paraszti ész szerint zajlik. A harmadik oka, hogy én nem vagyok abban biztos, hogy mindenre van elegendő pénz. Tehát az a anyagi forrás, ami a rendelkezésre áll, az pont arra jó, hogy amit a kirakatba ki kell rakni, azt kiszidolozzuk, kifényezzük. Kicsit visszautalnék, mert István bedobott más sztorit is ide. Szóval szerintem, ha egy ilyen látlelet, én például ezt, hogy ez a magyar néplélek, az gyűlölmilyen nincs. Viszont egyet az fontos... De van. Esszük a lángost. Te eszed a lángost, én nem eszem. Igen, meg hungarikum lett a nem tudom, egy csomó minden. Nem, tehát, hogy nem. Hanem, hogy azt azért nézni kell, hogy ez a társadalom, ez borzasztóan abúzív. Tehát egy teljesen nagyon abúzált társadalom, és mindenki egymást abúzálja benne, és hogy terepen is dolgozom a másik munkámban, ezt abszolút látom, és egyébként rohadt vicces, hogy egy török sorozat lehetne, ami lent történik egyes helyeken. Tehát, hogy az emberek hogy hergelik be egymást hülyeségekbe, és akkor mindjárt mondom, ahelyett, hogy mit csinálnának. Tehát, hogy ez egész így épül föl sajnos, és ezzel találkozunk. És ebbe belekerültünk egy olyan csapdahelyzetbe, hogy a munkavállalók, az állampolgárok nem mernek szólni, de már azért is egyébként, hogy miért épül oda benzinkút, miért nem kutyafuttató épül oda, jaj, mert mit fog csinálni a polgármester vagy a helyi önkormányzat. Egyébként tehát tudjuk, hogy néha így, néha úgy reagál. De a munkavállalók se szólnak, tehát mi sokszor azzal megyünk oda, hogy mondanak egy problémát, de figyelj, egy levél, szólni kell a munkáltatónak az adott helyen. És írunk egy levelet, hogy jogszabály szerint ezt és ezt csinálják, megkapja a munkavállaló levelet, mert minden esetben ez többször előfordul, hogy jó, megcsinálja, köszönöm, hogy szóltatok. De nekünk dolgoznak kollégáink, mert hogy közférában vagyunk, az önkormányzati oldalon is, és a Facebookról kell megtudni, hogy való 3 nap. A gyerek intézem, hogy a 3 napja nincsen meleg víz. És akkor félve a tisztelt vezetőt, hogy miért nem szóltatok, mert prioritás, hogy gyerekintézményben bármi van, megyünk. És egyébként tényleg a legtöbb önkormányzat szintől szaktok. Nagyon zártak az ember, nagyon zárt a társadalom, nagyon ebben szocializálódtunk. És itt két dolgot hozok be, hogy nem tudatosak a munkavállalók, és nálunk a mi szervezetünkben az elmúlt, most már lassan 3 évvel kezdtünk egy oktatást, egy többszintű oktatást,
ahol egyébként ugye is felmondta, hogy a szakszervezet szó, hogy el van használódva, mi ezt szeretnénk így kiszidolozni, hogy ez egy fontos, ez egy intézmény. György Fibál segít. Ja. Nagyon szexi lesz. hogy ha már van egy ilyen intézményrendszerünk, amiért az ők apáink még egyébként a vérüket is adták 16 óra munka mellett, ami egyébként nagyon szép a magyar szakszereti mozgalomnak ugye a múltja, aztán a 30-es években szépen azt így ledarálták, utána meg hát a második világháború után ugye már nem arról beszélünk, amiről szeretnénk, de hogy tényleg nekünk az a célunk, hogy így fölhozzuk azokat a készségeket, meg olyan tudást adjunk azoknak a kollégáknak, akik rááldozzák a szombatjaikat, mert csak akkor tudunk képezni, vagy bizonyos napokat, hogy hello, itt van lehetőséged, hogy szerveződj. És utána kapunk bizonyos szinten már, hogy de hello, egyébként hogy tudsz ellent mondani, hogy tudsz kérdezni, hogy tudsz végigvinni ügyeket, és nem csak a mentő dolgozóknál, mindenhol azt tanítjuk, hogy végig kell járni a lépcsőfokokat, az adott szinteket, mindig a feljebb menni, nem egyből Facebookra kérni, abból nem lesz semmi, nem kihívni a médiát, abból nem lesz semmi, sőt kontraproduktív adó, nem bevinni egyből egy önkormányzati ülésre, mert akkor, ha bekerül a politikai térbe, azt láttuk már sajnos mi is, nagyon lassan tudunk jönni, és már szakszervezet nem nagyon tud mozogni, még ott valakinek igaza is van, valakinek igaza van, mert akaratlanul oda kerülsz valaki mellé, és az nem biztos, hogy jó hosszú távon. Tehát, hogy próbáljuk ezt tanítani, és nagyon fontos, és egyébként mi ezt nyilván felvállaljuk, például a szakszervezetek együttműködési forróban, akik oktatunk, hogy egy baloldali narratíva szerint oktatunk. Még egy dolog, és ezt vállaljuk, ezzel lehet vitatkozni, hogy vannak ott önkörek, akik nem úgy gondolkodnak, viszont hála jó égnek, ők is nyitottak, mi is nyitottak vagyunk, valaki egyházközösséget szervez, valaki cserkészkedik, tehát hogy ez egy kicsit egy másfajta közösség, de hogy tudunk kommunikálni, ugyanazokat az ügyeket ugyanúgy kezeljük, és egyébként nyitottak vagyunk egymás gondolkodására, de hogy tudunk együtt, kompromisszumban, ezt lehet mondani, és ami szerintem nagyon fontos, a közösség is, hogy István mondta, hogy a 80%-át nem ismeri a kollégáknak. Na most egy olyan helyen, ahol irdatlan fluktuáció van, hogy a jóisten be tud kialakulni egy közösség, hogy oda megyek, hogy te figyelj már, neked is rossz a munkaruhád, vagy te neked is probléma van a munkaruháddal. A gumikesztyűt, amit rendeltünk, az neked is eczémássá teszi a kezed, mert fel annyiba kerül, és a franc tudja, miben készült valahol Dél-Kelet-Ázsiában, milyen anyagból, és még válaszolni se fog. Tehát azokon a munkahelyeken, ahol hatalmas fluktuációt látjuk, hogy esély nincs arra, hogy ott valami ügyet vigyünk, ott ezt a közösséget kell építeni, de azokon a helyeken, ahol ekkora kipörgés van, ott eleve az a kihívás, hogy legalább legyünk, üljünk le, ismerjük meg egymást, tudja, hogy hívják, ki fia borja, mi van vele, mit gondol a világról, mert anélkül nem fogunk tudni ügyeket előrevinni, tehát mi is úgy kezdjük, hogy közösséget építünk, na aztán utána abból lehet ügyeket. Amikor jön valaki, hogy akkor berúgja az igazgató ajtaját, akkor ne rúg be, nem fog semmi se történni, neked lesz rossz. Ha többen mentek be, együtt egymás mellett, ugyanazzal a dologgal, megtámogatva legitimálva azt az agyott kérdést, akkor már van esélyetek és működik. De az közösség kell, amikor az emberek azt mondják, hogy ismerem, megbízok benne. És tudják, hogy kik azok az emberek, akikbe bíznak, bizalmi, ugye nekünk van ez a fogalmunk, akik tudják, hogy felkészült kollégák szakmailag, egy mentő dolgozó, egy pedagógus, egy kisgyermeknevelő, egy szocmunkás, és egy olyan ember, aki tényleg meghallgatja a többieket, és a közösség érdekeit tudja továbbvinni, és rohadt nehéz ilyen embert találni. És aki ezt be is vállalja. Főleg a mi szakmánkban nagyon sok például nő, akinek van egy csomó más felelősség, és az egzisztenciát igen csak félti. Mert mondjuk egyedül neveli a gyerekét, meg egyébként a férjek se keresően jól mondjuk, és nekik nagyon fontos, hogy ez a kis nettó 200-300 ezer forint, vagy 400 ezer jobb esetben életkorból adódóan, az ott van, és akkor tudom, hogy az itt tök jó. Mennyire, tehát újságíróként, bocsánat, én azt tapasztalom, hogy az emberek történeteket akár név nélkül is már nagyon félnek elmondani. Kis ügyeket, nagy ügyeket, tehát nem kell... Uh-huh. Ez jellemző arra is, hogy nem mernek belépni egy érdekképviseletbe, és azt mondják, hogy jobb a békesség, inkább csöndben maradok. Ez úgy néz ki, hogy lehet most azt mondani, hogy az emberekben van egyfajta közöny. Ugye van a nagy magyar társadalom, minden egyes munkahelyen, ugye az én munkahelyemen is a nagy magyar társadalomnak a leképeződése van kicsibe, tehát ott is megvannak ugyanazok a kis szektorok, az a különböző világnézet, politikai elkötelezettség, tehát ott is ugyanezek megvannak. Az amit ő most beszélsz, az... Azért van, mert a munkavállaló és a munkaadó az ugye nem egyenrangú fél.
a munkavállalóknak, főleg ezen a területen, ahol a bérezés elmarad ugye a kívánalomtól, nincs anyagi tartalék, neki szüksége van a munkahelyre, nincsenek szakértők mögötte, nincs házi jogásza. Tehát ő kiszolgáltatott, ha szabad így fogalmazni, tehát amikor leraknak elé egy olyan szerződést, ami számára kedvezőtlen, egy porcikája nem kívánja, és azt mondják, hogy nem kell el, itt alul írd alá, légy szíves, vagy lerakok egy üres, vagy itt írd alá, majd kitöltöm én utána, hogy mi lesz rajta, akkor ez a pali, ez hirtelen nem tudja, hogy mit csináljon, mert ha nem írom alá, jön a kedvezőtlen munkabeosztás, jön a, ugye most mit találnak ki, 20%-os bércsökkentés lehetősége. Nem tetszek Kispistának, csökkentik a bérem, kimaradok a fizetésemelésből, agyonvágnak túlórával, piszlicsári dolgok miatt számon fognak kérni, vegzálni fognak, megyek jegyzőkönyvet írni, összeszűkül a gyomrom egy hónapig, hogy milyen büntit fogok kapni. Tehát van egyfajta kiszolgáltatottság érzése az embernek, és valljuk be, ez a fenyegetés, ez tényleg egy remek nyomásgyakorló eszköz, és ezt ki is használják a munkaadók. Tehát mondjuk ki, megfélemlítik az adott dolgozót, vagy a dolgozókat, és itt jön képbe a szakszervezet. Amikor nem a dolgozónak kell konfrontálódnia a munkaadóval, hanem ott van egy szervezet, majd az megvívja ezt a csatát. Meg ott van az infrastruktúra szervezet mögött, tehát ő neki van jogász, ő neki van, tehát hogy az, amit hiányoltam. Igen, én egy kicsit, amikor van egy ilyen munkahely, és mondjuk megkérdezitek, hogy beszeretnétek-e lépni, van ez a lehetőség, itt van egy érdekvédelmi szervezet, akkor mit tapasztaltok, hogy értik-e ezt a dolgozók, nyitottak-e erre, vagy pedig tényleg akkora a félelem, hogy nem? Ugye annak idején mi tanultuk az iskolában, hogy mi a szakszervezet, mire való, hogy ma azért azóta eltett rengeteg idő, rengeteg rendszerváltás után született munkavállaló van, akinek szerintem az a fajta élménye, amiről itt az elején beszéltünk, hogy az ajándékozó szakszervezet a nőnapra a szegfűvel, ez az élmény, ez nincs már meg. Tehát, hogy tagok hogy keverednek, hogy találnak meg titeket, illetve ti hogy találjátok meg a tagokat, a másik pedig, hogy lehetne egy kicsit a dolgozókat edukálni, hogy lehetne azt mondani, hogy figyeljetek, hé, mi itt vagyunk, és mi ezért vagyunk. Hadd kapjam el gyorsan, akkor én fonalom. Tehát amikor egy munkavállaló belép az érdekképviselethez, ez általában nem úgy zajlik, hogy oda megyek és mondom neki, hogy komán lépjél már be, mert neked itt jó lesz. Kapsz egy sör cserébe. Igen, tehát ez nem így működik. Ez általában van, amikor egymást hallják azt, hogy van egy ilyen, és ez milyen jó, mert az egyiknek volt egy jó tapasztalata. Tehát valamit le kell tenni az asztalra, lesz ebből egy jó tapasztalat, és akkor másik két embert ő majd rábeszél erre, hogy lépjen be. Tehát ez nem úgy működik, hogy direktbe oda megyek, hogy gyere, lépjél be közénk. Mindig az ilyen direkt kérdésre, hogy be akarsz lépni egy érdekképviselethez, ez rögtön generál egy választ, egy viszont kérdést. Mit ad nekem a szakszervezet? Miért jó az nekem, ha én belépek a szakszervezetbe? Na itt jön talán az oktatás szerepebe. Nem ezt a kérdést kell megválaszolni, nem ezt a kérdést kell föltenni. Azzal kell tisztában lenni, hogyha összefogunk, akkor mi mit adunk magunknak? Mi mit fogunk csinálni? Mi miért fogunk kiállni? A szakszervezet az nem egy a fővárosba, egy palotába ülő nagyszakáru valaki, aki majd mindent el fog intézni helyettem, én fotelharcos vagyok. Pedig ezt szereti a magyar nemzet. Légitár világbajnok vagyok, a és akkor a néplélek. És akkor jön a sült galamb, ugye, hát én beléptem, hát nekem akkor jövő hónaptól legyen 100% béremelés. Ez nem így működik. Említetted a szakszervezettől. Ha csak azt visszanézzük, hogy a szakszervezeti mozgalom mit adott az embereknek, mik azok a vívmányok, ami ma teljesen természetes. Hát gyakorlatilag minden. Fizetett szabadság, a munkaóra, hány napos egy munkahét, az anyasági támogatás, gyes, a szabadság, szabad... Tehát itt lehetne... Ez minthogyha egy varázspálcával eltüntetnék, amit az ilyen munkavállalói összefogás hozott meg, akkor visszatérnénk oda, hogy rabszolgák vagyunk. Szószoros értelmében, akkor semmi juttatásunk nem lenne. Tehát ezek nem ajándékként kerültek a munkavállalókhoz,
ezeket a mi elődeink, hívjuk akkor szakszervezetnek, a korábbi ilyen mozgalmaknak a harca alapján, annak az eredményeként jött létre. Tehát ezt tudni kell, hogy nem sült galamb osztogató szervezetek, az érdekképviseletek. És ezt kell az emberek felé elmondani, ezt kell velük, bennük tudatosítani. Tehát az, hogy öntudatra kell ébredni a munkavállalónak, én mindig azt szoktam mondani, nem kell eltűnöd semmit, nem jobbágy vagy, állampolgár vagy, adófizető vagy, munkavállaló vagy, szülő vagy, felnőtt vagy, követeld meg a tiszteletet, követeld meg az idődnek, a munkaerődnek az árát. Megillett téged az, hogy egy tisztességes munkáért tisztességes bért kapjál, tisztességes életed legyen, jobb életed legyen, egy normális életet tudjál, ne maradj le az életedről. Nem a munka a minden az életben, sőt, én ahogy most már 55 évesek, egyre inkább jövök rá, hogy minden más fontosabb, mint az, hogy én most munkát végezzek. Kivéve a szakszervezeti munkát. Kivéve a szakszervezeti. De jól értem, akkor ti kapun belül vagytok, tehát hogy ha kommunikálni akartok a dolgozókkal, akkor a vállalaton belüli meglévő kommunikációs csatornák, az infrastruktúra, e-mailezé. Hát az e-mailre gondoltam, meg nem tudom, tehát a öltözőben lévő fali újságra, akár, de a CB rádió is, meg ezeket ti tudjátok használni, nem erre megvan, a célra? Megvannak a terepek, ugye, létezik, ugye mióta az internet van, egy egyszerűbb, ugye hírlevelet ki tudunk küldeni, tudunk Facebook közösségi média, YouTube csatorna, ezeket tudjuk alkalmazni a feléről, nekem még néhány éve gőzöm se volt. TikTok? Igen. Az a következő lépés. A lányaim például ezt nyomják, hogy a TikTokon, és akkor én egy fél órával ezelőtt még podcast szűz voltam, tehát... Nagyon örülök, hogy ez az első alkalom. Egyébként én úgy tudom, de lehet száfoljatok meg, ha ez nem így van, hogy vannak gyárak vagy nagyvállalatok, ahol tilos szakszervezetet vagy érdekképviseletet alapítani. Ez nem. A tévedés, az egyik... Az előző adásokban... Pont, hogy a magyar törvények szerint lehetne, csak a gyár akadályozza, de mindegy, mondjatok... Az előző... Nem az érdek, hogy te mit tudsz, igen, hanem igen. Nincs alkotmányunk, van egy alaptörvényünk, és azt pedig az egyesülési szabadságot írja ki, és sokszor szoktuk hallani, nem gyárok esetében, hanem például katások esetében, hogy nem léphetnek be szakszervezetbe, nonsense, de, sőt, egy Nyugat-Európában orvoszájban lakónak, vagy vannak, nem kell újra alaki, nem kell kitalálni a spanyol viaszt, az atipikusan dolgozókat magába foglaló szakszervezetek is a legrapid módonban jönnek föl. Tehát atipikus dolgozóknak is lehetne szakszervezetek. Én csak mondom, nálunk az a mi szöveg, nekünk van egyéni vállalkozók országosztályosan. Podcasterek szakszervezetek. Nem kapunk pénzt érted, de... Triviális dolgot mondom. 11 ember összefoghat. Nem, egy triviális dolog, ezt nem elszokták feltenni, nálunk van a szövetség, az egyik legnagyobb szövetség, a mi szövetségünkből, ez a Művészeti Szakszervezeti Szövetség, klasszikusan egyébként mi ára rendszerváltást előtt nekiálltak ott, filmesek, színészek, stb. Szervezkedni. Jó, de mi a helyzet a Suzuki gyárával? Ők mind magánvállalkozók, vagy mint a Cserami György Kft.-je van, és egyébként szakszeti tagok. Tehát ott több ezer egyébként atipikusan foglalkoztatott, és egyébként pont a művészeti lett az egyik ilyen, hát ha valakiket szivatnak rendszeresen, és már nagyon régóta, akkor az ők, az és tudjuk. Az egyik legpatentebb szövetségünk, tehát hogy ez van. És bocsánat, akkor még, hogy nem lehet, és igen, akkor itt visszatérnék, igen, ott azért volt egy, nem akarom bántani a vasos kollégákat, aztán most kicsit ott el lehet szúrva, hogy az ott nem jött össze, nyilván, hogy van egy ilyen elnyomó tőkés, az egy nehezített terep, de itt szeretném egy kicsit még fölnagyítani, amit is nem mondott, mert ez nagyon, az nagyon fontos gondolatok. Egyrészt az, hogy mi is azt mondjuk, hogy arra a kérdésre, hogy mit ad a szakszervezet? Egy, nem válaszolsz, én azt szoktam mondani, semmit. Mert nem ad. És nem is akarunk. És pont azt akarjuk kiírtani a szegfű, tököm, bocsánat, üdülés, stb. Hanem, hogy mit tudunk közösen elérni, mert az Isten is megfogalmazza, hogy gyere, csináljuk együtt. Legyen több a bérünk, legyen normális a beosztásunk, akármi. Legyen piros a kerítés, vagy szivárvány színű. Mit tudunk közösen elérni, ez amikor... Hát igen, de hogy, és amit itt ugye kérdeztétek a kommunikációs formákat, nincsen nagy trúváj, a személyes, és ugye István is mondta, hogy oda megy, elmondom, ezt csináltuk, a szakszervezettel elértük azt, hogy gyerekek kifizetik ezeket a pótlékokat, vagy ezt és ezt most már megoldottuk, és tök jó, akkor belépek, mert látom, hogy van értem, és miket csináltok, nem tudom, de mondta, hogy mi a bajod.
az autóval van gond, valami, az épülettel van, meg tudjuk oldani? Beszéljünk, próbálj meg továbbvinni. Tehát mit tudunk közösen elérni, és ott úgy, és itt van az infrastruktúra, hogy hál' Isten, tehát azért itt le lehetem sajnálni a magyar szakszervezeteket, igen, több nincsen olyan állapotban, több 900 szakszervezet van, vagy több mint 900 szakszervezet papíron, amiből egyébként nem működik a tizedese szerintem. Nagyon soknak hangzik. Nagyon sok, túl sok, de ez papíron van némelyik, hogy nekünk még van infrastruktúra, tehát van mondjuk jogászunk. Tudunk olyan embereket alkalmazni, vagy olyan tudással rendelkező embereket, akikkel tudunk stratégiázni. Mit csináljunk ebben a helyzetben? Mert mi nem azt mondjuk, hogy mi oda menjünk, berúgjuk az ajtót, és megmondjuk a munkáltatónak, hogy mit kell csinálni, hanem megbeszéljük az ottani közösség, hogy ti beleálltok ebbe? Igen, mert csak akkor. Mi nem megyünk oda értetek, mint a gyereket kivisszük pisilni másfél évesen. Nem. Nem is mehetünk oda, ha bizonyos esetekben oda mehetünk, de hogy neki kell végigvinni, mi, ha kell, adunk papírt, fejléces papír, jogszabály szerint mi történik, leülünk, összeülünk, és megbeszéljük, hogy mit, hogy kell csinálni. És ha nem történik meg, mi a következő lépés? Ha az sem, akkor mi a következő lépés? És így fölkészítjük őket, és elmondják, hogy nekik mi komfort. És akkor ő nem egyedül lesz. Így van. Mert azt mondja, hogy akkor engem kirúgnak, elintéznek. Igen, de ott lesz mellette 10 ember. 11 ember kirúgnak. Így van. Így van. A szolidaritás építését kezdődik. És olyan szolgáltatás, vagy olyan feladatotok nincs is egyáltalán ezek szerint, vagy nem vállaltok ilyet, hogy a nagy közösség érdekében valahol lobby tevékenységet végeztek, nincs rá jobb szó szerintem. Hát ugye van a dolgozók közössége, mondjuk a mentősök szövetsége, vagy a közössége, akiknek vannak egyébként mondjuk bérjellegű problémáik. Azokat nem fogod egyénileg megoldani, ez nem egy ilyen végvidető történet szerintem, azt csak úgy tudod megcsinálni, hogyha valaki ott, aki ennek az élére áll, azt szerintem a szakszervezet, vagy az érdekvédelmi szövetség, tisztségviselői kéne, hogy legyenek, akik egyébként a tagdíjból, gondolom... Bocsánat, ők vannak megbízva. Oké. Okay. Ők vannak megbízva, és egy normálisan működő szakszervezet legitimitással megy el, és sajnos láttunk már az elmúlt időben olyan szakszervezet, aki berúgta az ajtót, és nem volt legitimitás, és akkor itt én elégesen kritikus vagyok több egykori akcióval, pedig az én kollégáim, barátaim, nagyon szeretem őket csinálták, hogy nem azok a számok... Ez jöttek. Még megváltozik ezután. Nem, ezt megbeszéljük, tehát hál' Isten mondjuk a mi közösségünkben azért tudunk kritikusan egymáshoz viszonyulni. Azt mondod, hogy ez nem működik? Ha van legitimitása, igen, tehát tudna működni, és ezt kéne építeni, és el kéne hinni. Most, amikor terepen dolgozom, és egyébként pont tegnap is volt egy kormányzati tárgyalás az egyik szakszervezetünkkel, nem olyan fenemoldokosak, akik ott ülnek ám, na meg a kormány sem, csak el kéne már végre hinnünk, hogy egyébként ezek a normális, bocsánat, becsületesek dolgozó emberek, akik tök mindegy, hogy hova járnak templomba, tök mindegy, nem mindegy, hogy kire szavaznak, de össze-vissza szavaznak, hogy István is mondta, az nem pont, hogy megjelenik, nekünk is egy nagyon széles spektrum a tagságunk, ugyanúgy vannak közük rasszisták, nem szeretik a migránsokat, nem szeretik a buzikat, egyébként buzi is van közte, tehát hogy nagyon széles spektrumon mozognak. Magyar társadalom. Itt van, tehát ez mindenhol, de nekünk ügyek mellett össze kell hoznunk, és akkor tudunk egymásnak, hogy baszki, ő is itt van, ja, meg ő is itt van, akkor miért fújunk egymásra? Mert ezekkel a kis piszlicsári dolgok egyébként egymás elé fordítják az emeket, és elviszik a hangsúlyt. Az egyébként arról, hogy jól érzem magam, meg tudok-e élni. 10.000 forintba be tudok-e egy nap vásárolni a sarki boltba a családnak? Nem. Mert 40%-os az élelmiszerinfláció. Nem a munkatörvénykönyv 8. paragraf és 3-os bekezdés izgatja az ember. Nem ezt akarja hallani. Mit viszek haza? Milyen vastag az a boríték? Abból mennyi kenyeret tudok venni? Gondolom, milyen a munkaruhám, a cipőm, amit felveszek egész nap. És itt felmerül egy kérdés, hogy egy kicsit, ha arról tudnátok mondani, hogy oké, tehát adott egy probléma, mondjuk legyen egy ilyen minta példánk, ami pár éve volt, hogy a BKV munkaruhái hordhatatlan minőségű ilyen műszálas, ilyen nem tudom, milyen is kiütéseket okozott a dolgozók felénél. Tehát mondjuk adott egy ilyen probléma, oda mennek hozzátok, hogy amit kaptunk munkaruhát, itt az új, majd mindenki szépen meg fogja kapni, de ezt hordhatatlan. És közben köteleznek a kormány, kijön a törvénnyel, hogy köteleznek minket, hogy ezt kell hordani x órát egy nap. Kezdjük úgy, hogy milyen érdekérvényesítő lehetőségetek vagy utatok van, tehát hogy indultok el, vegyük úgy, hogy a munkáltatóig, és esetleg amikor ezt a törvényt, amit most mondjuk példának hoztunk, hogy ezt viszont hordani kell, tehát hogy jutok el a kormányzatig? Te tudtok egy ilyen érdekérvényesítő utat leírni, hogy ez hogy működik? Volt is hasonló nálunk, pont egy munkaruha probléma volt, évekig nem volt munkaruha ellátottság, és a dolgozók ugye rákényszerültek, hogy vásároljanak maguknak,
mindenféle kis cég, aki emblémázgatta, meg mindenféle felirat, mindenféle szín. Tehát most akkor jól értsék a hallgatóink, tehát hogy a mentő logózás, meg szóval ilyeneket mindenki magának oldotta, meg úgy, volt egy időszak. Csak hogy értse minden hallgató, hogy igen, volt egy időszak. Elment a munkaruhaboltba, vett egy mentőszruhát. Na de érted? Hát szép ilyen piros ambulansz feliratot. Nem? Volt egy időszak, amikor fogalmazunk finoman, elégtelen volt a munkaruha ellátottság, és az emberek saját zsebből vásárolták a munkaruhát, és mindenféle színű mentőst lehetett látni, meg mindenféle feliratot. Ez egy idő múlva így elhatalmasodott, és valóban, amikor bejön a sok információ, az elégedetlenség, akkor valóban ez a gyakorlatban is így történt, hogy találkoztunk a munkáltatóval, és ezt a kérdést elkezdtük feszegetni. És valóban hát erre nem volt más válasz, mint hogy ilyen. Jó, ismerjük ezt a problémát, rajta vagyunk, és akkor elindult egy ilyen munkaruha beszerzés, amikor is a jelenlegi ruházatunkat megkaptuk, de ha most azt mondom, hogy néma csöndbe hordtuk volna ezeket a ruhákat, és senki nem morog, és a szakszervezet ezt nem közvetíti a munkáltató felé, a nyilvánosság felé, akkor mai napig ez lenne a helyzet. Tehát nem arról volt itt szó, hogy kihúzta a fiókot, és hopp, ott van benne egy csomó lóvé, mit csináljunk vele? Veszünk munkaruhát a mentős. Ez nem így zajlott. Érezték az egyre fokozódó nyomást, az egyre fokozódó elégedetlenséget, és már valamit lépniük kellett. Tehát ebben is, tehát egy ilyen kis taktikus, kis harc, kis játék van abban. Volt itt egy lépcsős béremelés az egészségügyi dolgozóknál. Az sem azért történt, mert kihúzta a varázsfiókat, és mit kezdek ezzel a sok pénzzel, odaadom az egészségügyi dolgozóknak. Egyre nőtt az elégedetlenség. Amikor ez elér egy kritikus szintet, hogy már a fenntartóknak kényelmetlen, akkor mert már fölkapja a politika, a sajtó, mindenki, akkor úgy gondolják, hogy akkor itt most valamit lépni kell. Az, hogy ez a lépés, ez megfelelő, elégséges, vagy nem, az egy másik kérdés. És akkor úgy kicsit visszatérve oda, hogy a törvény előkészítésekhez, akár mint szövetségen keresztül, akár mint konkrétan nektek, van egyáltalán, mert ugye hallgathatjuk mindig a rádióban, hogy hát a kerekasztal, ez a kerekasztal, meg azt most a... Nincs. Vagy ezt megkérdeztük, meg azt gondolom, ott ülnek ezek a kamu szervezetek, amiket te említettél. Hát meg 5 nappal hamarabb kibont, tehát hogy meg előző éjszaka kiküldik, tehát hogy nem tartják be azokat az alapot. Néhány óra alatt alkotnak törvény. Hát most itt van a státusz törvény, hát adtak rá 8 napot. Tehát most komolyan ezt hónapok munkája lett volna. Hát amikor mi megkaptuk, mindenki meg be volt táblázva, hogy mit, hogy csinál. Éjszakánként dolgoztak rajta a kollégák, nem is lehetett rendesen átnézni, meg külön slusztán. Mikor egy délután egy magyar orvosi kamarát el lehet kaszálni. Ja. Hát 20 valamennyi kamara közül egyet, pont azt, akivel éppen van egy gondjuk. A Pest megyei izét nem akarták, ott fizetni kell ugyanúgy szépen az évit. Azt akarták. De egyébként most zajlik egy ilyen, tehát van erre most egy jó példa, a napjainkban zajlik, holnapi napig tart egy társadalmi egyeztetés, egészségi dolgozók béremelése. Ez honnan lehet ezt hallani? Sehonnan, ezt most mondom. Bizony, én nem hallottam. Bizony, én nem lennék szakszervezet, és én se tudnék róla. Közvetlen közelembe se tudnak róla, tehát elküldheti a véleményét a társadalmi egyeztetésre, a kormány által megadott e-mail címre, ott van az anyag, de nagyon szűkösen, ugye még szerintem az se teljesíti, amit a törvény előír, egy társadalmi egyeztetés cím, szóval agyonban hallgatva, senki nem tud róla, 5. évvel, holnapi nappal lejár a határidő. Hány ember küldte el a véleményét? Úgyhogy nem is tud arról, hogy zajlik egy társadalmi egyeztetés. De ez fontos, amit itt feszegettek, mert nekem, én egy másik oldalról én ezt úgy fordítanám le, hogy valószínűleg nagyon sok sikeretek van, ilyen helyi kis sikerek, mert valamit el kell intézni, amit hozhatok példát, miközben az egyszerű újságolvasónak azok a nagyobb ügyek jutnak el egyedül, hogyha mondjuk már eljut odáig egy ügy, akár béremelés, hogy már tüntetni kell, vagy már kilátásból van helyezve, nem tudom, munkabeszüntetés, vagy felfüggesztés, vagy szóval ilyenekről van szó. Nekem mindig az az érzésem, hogy igazából már elfogytak a szakszerzeteknek az eszközei. Valahogy azt
azt várnám, hogy mikor tud még erősebbet húzni egy szakszervezet, miközben én titeket hallgatlak arról, hogy tulajdonképpen valószínűleg egy csomó siker van, csak az nem jut el a médiába, de közben itt meg azt mondjátok, hogy na de hát holnap konkrétan van egy olyan társadalom, vagy eszedés, amiről meg nincs szó a médiába. Az előbb azt a kérdést tettem volna fel, hogy oké, de mikor fognak a pedagógusok erősebb eszközökhöz nyúlni, most meg tulajdonképpen azt gondolom, hogy hát, minthogyha itt a médiának is lenne felelőssége, meg az egyszerű állampolgároknak is, akik egyébként nem nyitottak ezekre a kérdések. Szóval ez egyszerű állampolgár az dolgozó. 4,5 millió ember dolgozik. Van nyilván egy erős passzív réteg. Most jelenleg majdnem 0% a munkanélküliség, de tudjuk, hogy ez nem igaz, meg kozmetikázott, tehát az elepleni bizonyos régiókba, és nem azért annak én az utcán az emberek, mert nyomorékok lennének, hanem azért, mert egyébként nincsenek sehol se benne a rendszerben. 4,5 millió ember dolgozik. Ők potenciális szakszereti tagok lehetni, vagy azok tulajdonképpen. És hogy nem a médiába kell ezt meghívni. Ez egy borzasztó nagy tévedés, és sok szakszervezet ott kezdte, hogy na, baj van, kimegyünk média. Mi lesz semmi? Fontos, amit most mondasz. És a másik azt, ne haragudjatok, de hogy körülbelül szóval a munkám része. Tehát nem dolgozik a magyar médiában olyan ember, aki érti a szakszervezeteket, még a Népszavában talán egy-két ember, a mércéseki próbálják kapírgatni, akkor a blöcs, én amikor az oktatásnál olvastam, tehát amikor a legolvasottabb magyar weboldal nettó hülyeségeket írni, azt remélem azt olvassák, hát az nyilván az be sem számol ezekről, tehát hogy még az igény sincs meg, igen, hogy esetleg fölhívan egy szakszervezet is, fölhívan egy munkajoggal, vagy a munkavilágával foglalkozó kutatót, hogy létszik, magyarázd majd mi van. Nyilván náluk sincsen szakszervezet ezekben a médiatermékeknél. Nincs igény, mert hogy nem az, hogy nincs igény, nem akarunk ezzel foglalkozni. Tehát, hogyha nem kezdenek el ezzel a médiatermékek foglalkozni, ők nem akarnak a munkavilágával foglalkozni, hanem maximum azzal, hogy Orbán már megint milyen munkavállalellenes dolgokat hozott egy cikkbe, három sorba, meg ide jön a mindenféle akkumulátorgyár, meg mindenféle német és kínai multi, mert borzasztó olcsó a magyar munkaerő, és nagyon lazák a szabályok. Hát népszerű babulvár. Igen, tett akkor, de hogy egyébként föl lehet hívni az emberek figyelmét. Bocsánat, tehát több mint 100 évvel ezelőtt írni, olvasni tudották a szakszervezetek a vidékről följövő munkás embereket, akik beálltak a gyárakba. Nekünk is írni, olvasni kell megtanítani ebben a borzasztó nagy információsáról, és ezt mi is mondjuk, hogy mit olvastok, hol olvastok. Olvassatok belpolitikát, külpolitikát, igen, van néhány újság, amit kritikai szemmel olvassatok, mert az se úgy nyilatkozik meg. Szóval az iszonyú tévút, hogy majd a média megmondja. Bocsánat, már dekódoltam, hogy valamelyik újság biztos le fogja hozni, hogy 444 lehozta azt a cikket a tegnapi könyvgázozás után, ami szerintem totál félrevisz. Nem ez a mostani állapot. Nem egy generáció, tehát itt 1 millió gyerekről beszélünk, és ott volt néhány száz. Nagyon-nagyon félre visszük ezzel a kommunikációval, és azon az oldalon, ugye nagyon polarizálottunk, azon már megint milyen hülyeséget írnak, a másik oldalon meg hajlamosak vagyunk elírni, hogy na, ez a nép akarata. Nem ez a nép akarata. Én nem nagy képviséggel járom a terepet, tehát ilyen heti 20 órákat szoktam vonatozni, hogy kollégákkal találkozom, beszélgessünk. Nem Facebookon, nem Zoomon, azt csináltuk a Covidban, meg Google Meeten, hanem ez volt a reklámhelye. Hanem személyesen, amit elmondott István, és beszélünk a kollégákkal, mi a bajod, mit látsz, neked mi nem jó, kilépett a tyúk szemedre, ezzel tudunk előrebb lépni, és hogyha a helyben elhiszik, hogy tudunk mit csinálni, hogy ki tudjuk brusztolni azt, hogy legyen jobb a munkaró, jobb minőségű munkaró, csak erre figyeljünk oda, meg megoldjuk a szellőzést, folyjon a meleg víz, más legyen a munkaidőbeosztás, hogy elmenjek a gyerekemért, el tudjam látni az anyukámat. Ha ezt megoldjuk, és ide eljut, ők megoldják, ehhez nekik eszközöket adunk, és felruházok őket tudással, akkor tudjuk ezt továbbépíteni olyan szintről, szektoriálisan, illetve a szektorok között, mert hatalmas nagy sovinizmus van, ez a szakmai sovinizmus, hogy én engem nem érdekel, mi történik a pedagógusokkal. És attól függetlenül a golyóstól vagy a klaviatúra rettenetesen erős fegyver. Én itt érzem az abcugnak a hiányát, ugye ez egy régi média tervező, hogy ilyenekkel foglalkozott, és az megszűnt egy 4-5 éve. De az nagyon réteg, nagyon nagyon réteg sajnos. Volt. Igen, de ugye ez tök jó, csak hogy ez nem jön föl, nem és ilyen tud, látom próbálkozik. Akkor vegyük sorra, hogy mire van jogosítvány egy szakszervezetnek. Tehát mivel tudja más gyakorolni, vagy mivel. Igen, pont ez lett volna, hogy... Mert felírtam magamnak gyorsan, az nem erősebb, nem okosabbnak kell lenni, és talán itt összerémel az, hogy a tudatos munkavállaló, tehát én azzal nem értek egyet, hogy majd föleszmérnek, ugye volt egy 19. századi filozófus, akit Karl Marxnak hívtak,
aki azt mondta, hogy majd akkor a munkások majd észre fogják venni kizsákmányi őket, és majd lesz a nagy forradalom, nyilván ez nem így működik az ember. Tehát ez jól nézett ki egy filozófus szájából, de tudjuk, hogy ez hatalmas tévedés volt, és ez nem fog megtörténni, és nem is fog mindenki odajutni egyébként, hogy tudatos munkavállaló legyen, és fölépjen a Piszticsári ügyek érdekében, hogy jobb legyen, vagy hogy jó munkakörülmények között dolgozik, okosabban is szerintem azzal, hogy egy mentődolgozó eldönt, hogy felülök a tengerre, nem ülök fel, átveszem az autót, vagy nem, a kukások eldöntötték kint Délpesten az Ecseri útnál. Így van. Nem ülünk fel. Ez egy nagyon jó példa. Ez egy nagyon jó, és egyébként azt nem mondtuk a pedagógusoknál, 4-5 évvel ezelőtt, ugye, mert 16-ban volt a sztrájk, és utána az ment Zsák utca, újra gond, stb. Benne volt a pakliba, hogy akkor legyünk tudatos munkavállalók, tartsuk be a jogszabályokat, mert 2 adat alatt összeomlik az oktatás, ha betartjuk pontról pontra. Ez egy, van egy ilyen technika, igen. Milyen technikák vannak? Igen, pont ezt akartam kérdezni. Mi a legális fegyvert konzultálgathatunk? És akkor mi van? Elmegyek, egy hét napig konzultálgatok, végigbólogatja, majd a 7. nap végén bedobja a papírkosárba, na jó, kikonzultáltam ezt a hülye gyereket, kéz kipipálva, tájékoztatás kérés, és akkor mi van? Most én kérek tájékoztatást, vagy megkapom, vagy nem, én továbbadom, és akkor mi van? Megváltottam a világot? Véleményezés. Nem tart igényt senki a véleményünkre. Se a magyar kormány, se a munkaadók. Nem érdek. Elvonnak a véleményünk nélkül. Mi marad? Maradhat itt ugye a sztrájk, egészségügybe sztrájkolni? Hú, nagyon durva. Nehéz dió. Nagyon nehéz dió, gyakorlatilag szinte súrolja a lehetetlenség határát. Demonstráció, ki lehet menni az utcára, de ne felejtsük el, hogy a legtehetségesebb tábornok sem fog semmit megnyerni, ha nincs sereg mögötte. Tehát ahhoz, hogy kimenjél az utcára, ahhoz erőt kell vinned. Ahhoz, hogy ezt az erőt megszerezd, ahhoz nagyon sokat kell dolgozni. Jelen pillanatban tegnap is kint voltak az utcán, múlt héten is kint voltak az utcán. Vasárnap is kint lesznek? Nincs meg az a tömeg. Kérem, amikor országgyűlési választások vannak, a választópolgárok 99,9%-a miért nem megy el szavazni? Lehet, hogy más lenne az életünk? Ugyanígy, fotelből osztom az észt, szájkarate bajnok vagyok, tehát megint csak ezt tudom mondani, ott kell elindítani az egészet, hogy a fejekbe kell egy kicsi rendet rakni. Ez egy rettenetesen nehéz feladat, és lehet, hogy más szakszervezetek, bár sokan egyetértenek velem, mert mostanában összejöttünk több szakszervezeti vezetővel. Ez mindenképpen fogja eddig érzni. Tehát ezt az érdekképviseletet, az én véleményem szerint ezt újra kell építeni. Nem azt mondom, hogy el kell felejteni, ami eddig volt, mert ezt nem, dehogy nem erről van szó. Ezt újra kell építeni. A mai korban, hát itt emlékeztük a TikTokot, hát azt se tudtam még nemrég, hogy mi az a TikTok. Azt hittem, káromkodik a gyereknek. Ma már új kihívások vannak, új helyzetek vannak. Minden új, még a kapitalizmus is új. Én azzal sem értek egyet, hogy rásüssük azt, hogy baloldali. Én abszolút nem is érzem magam, nagyon távol áll tőlem az, hogy én baloldalinak hívjam magam. Nyilván ez egy ilyen történelmi hagyaték, és valóban, amit ma baloldalnak hívunk, nyilván vannak olyan elemek ebbe az érdekképviseletbe, de a politika is hol bepróbálkozik az érdekképviseleteknél. Engem naponta keres meg politikai párt. Adjak nekik véleményt, küldjem el az ilyen-olyan anyagunkat. Nem tudom, hogy mi lenne a jó. Az egyik kollégám azt mondja, hogy minden, amihez a kormány nyúl, az már politika, tehát nekünk is bele kell menni a politikába. Viszont, ha belemegyek a politikába, akkor a fideszes fogja rám azt mondani, én megbélyeget. Igen, ha egy másik ügyet kapok fel, az a jobbikosnak nem tud tetszeni. Tehát ez nehéz dió, itt nagyon észen kell lenni. Az, hogy a szakszervezetek között van egy... Igen, működés. Az lett volna igen a kérdésem még, hogy ugye... Ez a kérdés onnan indult bennem, hogy ugye az utóbbi időben látunk igen erőteljes külföldi példákat arra, hogy nagyon sok ember van az utcán, akik csomó úgymond munkaügyi, illetve munkajogi dolgok miatt. Most nem a legutóbbi francia tüntetés, bár az is szerintem pontosan egy jó példa erre a nyugdíjkorhatár emelése. És utána a Macron aláírta. De a franciák hagyományosan azért elég erősek szerintem. Igen, azok erősek. Tehát ebből jött az első kérdés, amit megfogalmazódott bennem, hogy pedagógus, ugye most az a friss, a pedagógus fél éve tartó tüntetés sorozata, gördülő sztrájkja, és nem tudom én milyen megfogalmazások hangzottak kapcsán, hogy van-e egyáltalán ma Magyarországon
a szakszervezetek között valamiféle egyeztetés, együttműködés? Van-e szolidaritás a szakszervezetek között? Aztán a legvégén talán befejezhetjük, hogy esetleg van-e külföldi tanulmányút, tapasztalatcsere? Van együttműködés? Hát igen és nem. Tehát ugye több szakszervezetet, több rítő, tehát ott valamilyen együttműködésnek kell lenni, különben nem lenne. Nevünkben is benne van. Tehát az én tapasztalatom az, hát elmondhatom, nem tettük ezt közé, de nem is titok. Nemrégiben összehívtunk az egészségügyi ágazatból több szakszervezetet. Többször leültünk, körvonalazódott egy együttműködés. Mindenki azt mondta, hogy ilyen akció, kampány jelleggel bizonyos ügyekbe össze lehet állni, de egyébként nem, mert ők annak a tömörülésnek a tagjai, ő annak a tömörülésnek, mi magunkat építjük, tehát ez is egy nehéz dolog, de azt el lehet mondani, hogy egy-egy ügy mentén van egyfajta összefogás, van információcsere, van segítség. Volt nekünk is demonstrációnk néhány éve, több szakszervezet ott volt, a mentők mellett tüntettek a kéményseprők, a rendőrök, tehát a kéményseprők szakszervezetével például. Igen, ti összehívtatok az ágazaton belüli? Az ágazaton belüli, így van, de nagyon jó az együttműködésünk a tűzoltókkal például. Sokszor volt olyan, hogy egymásnak az akcióira elmentünk, ott elmondtuk mi is mellettük az érveinket, tehát ilyen volt, és ez jól is működik. Jelen pillanatban most ez egy picit lazább, de én úgy látom, hogy most mindenki érzi azt, hogy hát gyakorlatilag mi a szakszervezetiség, a munkavállalók összefogása. Miért ne lehetne ezt a szakszervezetek összefogásával fölnagyítani? Egyébként Lengyelországban a tojásfestők kimennek az utcára, vagy sztrájkolnak, akkor ott a, mit tudom én, cipőpucolók szakszervezete, a taxisok, mind kimennek szimpátia tüntetésre mellettük. És az már tömeg, amiről... Az már tömeg, nagyon szépen hangzik, de hogy nem igazán látjuk, ez megvalósul. Igen, tehát egy idehaza még nem működik. Ezért az volt, hogy igenis, meg nem. Nővér, és akkor idehaza, akkor kérdeznélek téged, hogy ide, aki ugye több szakszervezettel vagytok, vagy hát nagyjából ilyen. Igen, itt nekünk 16 jogi személy a tagunk, azon is belül vannak szövetségek, pont mondtam, a művészeket, nekik is van vagy 4-5 szervezet, ami a szövetséget alkotja. Igen, mi egy laza ernyőszervezet vagyunk, tehát nem a konfederáció elnöke mondja meg, hogy mi a true, hanem jön mondjuk a pedagógusok szakszervezet, figyeljetek, most nekiállunk ennek, ezt és ezt kérjük. Ilyen erőforrásokra van szükségünk, ilyen segítségre, ott van a megfelelő testület ülés, behozzák, nyilván megszavazzák a kollégák, ez végig is ment, mind folyamatosan a szervezet a pedagógusokkal kapcsolatban volt, mi kell, hogy kell, mit készítsünk elő a következő testületülésre, mit nyomjunk meg, hogy kommunikáljunk. Tehát nálunk ez működött, és azt kell mondjam, hogy nálunk az ott lévő szervezetek nyilván mindenki más hőfokon, de tudom, hogy vitték belőle is a kommunikációt, és akkor itt jön a szakmai sovinizmus, hogy mi nem foglalkozunk ezzel vagy azzal. Tehát ilyen azért van. Hogy a fenében lehet? Ezért mondtam, hogy teljesen abúzált ez a társadalom, és hogy tényleg így atomizált ez az egész. Na most ti mondtátok, én a franciát nem hoznám fel jó példának, egyébként kell ugyanakkor a szakszerti szervezőt csinálni Magyarországon. És hogy amióta Macron megválasztották másodjára, ott az első naptól kezdve kim voltak a szakszervezetek, a mi szövetségeseink is. Megválasztották Löpennel, szóval mondták, hogy nyilván szélső jobb az így nem, az smafu, az nem, hát ezt játszák most már jó régóta. Igen, ezt már de kimentek. Akkor vagy egy jó példát, hogy ki az, akit azt mondott, hogy egy szakszervezeti szinten az az európai ország, vagy nem feltétlenül Európa. De hát Európát nézzük, tehát azért hozzuk, mert a munkaügyi, tehát egyébként Európában is nagyon másképp néz ki a munkaügyi kapcsolatok, a rendszerek. Tehát nem lehet, bezzeg a németek, a skandinávok, totál más rendszer. Vagy a francia rendszer is nagyon más. A tendenciát szeretnék mondani, amit mi is elkezdtünk, ez a hogyan tudunk közösségeket szervezni, az úgynevezett szervezőmodell, ez nagyon egyszerű, ezt csinálták 120 évvel ezelőtt is egyébként. Mónusillésék és a hasonló szociáldemokrat, akik a gyárakban jártak körbe, volt egy csomó nagyunk, hogy tényleg végigmentek a 800 emberen, tudták, kinek van fékeze, kinek halt meg a felesége, kinek mi a bajos, megmondták, hogy szombaton kimegyünk a főtér, és a 8-as munkahétért fogunk tüntetni. Ott volt több tízezer ember a műszak után. Ez a nagy szociáldemokrata szakszervezeti fénykor. Amit most elkezdtek, tehát ugye a 70-es évek végétől ez a jóléti elem elkezdett Nyugat-Európában is levonni, de közben szépen elmentek ebbe a management modellbe, a szakszervezetek is, nagyon erősen szolgáltató modellbe, hogy akkor ilyen biztosítás, ilyen virág, olyan üdültetés, hát ennek jól megitták a levét a 80-as évek közepére, a legjobb példa az Egyesült Királyság 80-as évek közepén, amikor a Thatcher ugye
a nincs alternatíva, és egyébként ugye a szocialistákat a földbe döngölte, hogy csak addig okosak, ameddig másnak van pénz. Hát ez a jóléti állam, hogy visszatranszferáljuk az állami pénzeket. Én pedig azzal nem értek egyet is benne, hogy nincs, van pénz, csak nem betonba kellene önteni. Tehát én nagyon örülök, hogy például Szentesen tavaly átadták a szülészetet, most bezárják. Azt, mert hogy, nincs orvos. Mert hoztak egy hülye döntés, most már nincs orvos, mert mindenkit átvezényeltek, holott tavaly átadták ilyen nagy sebben lobbal, mert hogy ez egy jó kórház, jó szülészet, most meg már úgy rendjétek, csak már orvos nincsen, tehát szakember nincsen, vagy én is a szegedi kórházban ott csücsültem, a sebészeten egy darab orvos volt, ott 4 órát vártam, volt szakápoló, csak hát nyilván nekik mással tudnak foglalkozni, az orvos meg kellett várni, hogy akkor kivel mit kell csinálni. Tehát tök jó, meg tudjuk, hogy vannak olyan helyek, olyan állami épületek, amik üresen állnak, mert nincs ember, aki dolgozzon benne. Szóval lehet ám betonba önteni, meg térkőbe, ez a kedvencem, tehát azt minden önkormányzat imádja, hogy térkövezzen, nem tudom minek. Humán erőforrásba kéne önteni. A térkő jó, meg van, jó, meg bizonyos vállalkozásoknak. Tehát itt nem, ez a politikai döntés. Tehát az elmúlt 10 évben ebben az országban irdatlan mennyiségű pénz ömlött, és nagyon, tényleg valóban egy nagyon nagy gazdasági fellendülés indult be, csak közben meg szétnyílt az a bizonyos olló, és igen, az a munkás réteg, amit mondjuk így mi képviselünk, én egyébként a közszférában, főleg a mentősök, szerintem az igazi munkás réteg, vagy nekem ti azok vagytok, akik tényleg fizikai munkát végeznek, tehát ők is úgymond nyertek ebből, de nem annyit, mint amit kellett volna, és akkor most elvitte ez a borzasztó infláció ezeket a dolgokat. Tehát, hogy az van, hogy amit elkezdtek, főleg a 2000-es évek elején, 90-es évek végén angolszász területeken, hogy belementek a szervező modellbe, az pedig az, hogy mit tudunk közösen elérni, és lejárták a talpaikat ezek a szervezők, a választott tisztségviselők, és például Nagy-Britanniában, hogy most irdatlan nagy sztrájkok lettek volna, vagy most voltak ugye ezekben a hónapokban, tehát soha nem volt a Nagy-Britanniában ekkora sztrájk. És ezt 20 év munkája volt, hogy elkezdték tudatosan építeni és képezni az embereket, teljesen máshova tettek be szakszervezeti pénzeket, tudatos munkavállalóknak az építés fejlesztésébe, rengeteg oktatás van, de mindenből is, és hogy ebből most kialakult az, meg kellett egy olyan keletek vezéregyeniségek, ez ugye főleg a vasutas szakszervezeteknél volt, a Miklin csak így magával húzott egy, miatt beindultak egy csomóan, hogy mi lett erre a brit kormánynak a válasza? Sztrájktörvény, pontosan ugyanaz, amit az orbáni rendszer is meghozott, és egyébként mondok egy plusz point a végére, Svédországból itt voltak néhány hónappal ezelőtt a kollégák, hogy tájékozódjanak, hogy nálunk mi történik Szakszeti téren, mert féltek, hogy a szélső jobb kerül hatalomra. Mm-hmm. Mi volt a, ugye a szélső jobb, centrál jobb lett kormányok, mi volt az első húzás? Sztrájktörvény. Na hát így kipöckölték a szakszervezeteket, a több mint 100 éve bebetonozott rendszert kezdtek megbontani, és az osztrákoknál is, mikor nagyon erős lett a konzervatív kormány, nagyon kellett kapaszkodni az egyébként borzasztó erős ÖGB-nek, hogy ott legyen, és ott legyen, és meg tudják mondani, hogy tudják képviselni a munkások véleményét, és ott is egy bebetonozott több évtizedes, nagyon klassz rendszer működik, ami körbe van bástyázva egyébként durvá jogszabályokkal. Tehát a jó példa az, hogy megtanítjuk az embereket közösségeket szervezni, és a kis közösségek tudnak egymáshoz kapcsolódni, és úgy alakul ki szolidaritás, hogy nem tudom, értem kell, hogy olyan a mentő, szeretném, hogy odaérjen 15 percen belül, szeretném, hogy a gyerekem vagy az unokám olyan bölcsödei ellátást kapjon, hogy biztonságban van, az iskolában jól érzi magát, ha bebattyogok a helyi rendelőintézetbe, akkor ott olyan ellátást kapok, hogy örülök neki, és megmutat az orvos. Ezt várom, és ezért megyek ki. Akkor menj fölfele 50-et, vagy balra 300-et, és megkapod. Ja, oké. Okay. Hát valami pozitívumot így a végén. Van, nem? Egy vastag buríték. Nem csak a borítékról van már szó, 55 évesen. Ha már én is akkor kicsit több vagyok, de nem sokkal. Tehát, én is azt mondtam, hogy a 15 perc nem elég, tehát sztrókot kapok a kávétól, amit az előbb megittam. De hát én, akkor én... a 15 perc nem jó. De kiérnek, csak nem tudják, hogy hova kell utána vinni. 4 órán keresztül áldogálnak, hogy akkor hova is kell ez. Ugye múlt egy ilyen sztori. Nekem nagyon jó tapasztalatom van minden alkalom, amikor ment. Tősökkel, ez nem tudom, mert találkoztam. Ha kiértek, akkor nagyon rendesen ellátnak mindig a feladatokat. Hát csak ugye előbb elhangzott a Suzuki. Teljesen más egy szakszervezetnek az eszköztára ott, ahol összeraknak egy árut, ahol az ő munkájukat, hogyha leállítják, az 2 napon belül kézzel fogható profit kiesést okoz a gazdának.
sőt óránként tudja mérni, hogy mi kik rajta. A magyar ápolónő vagy a pedagógus az nem tud ilyen közvetlen kárt okozni azzal, hogyha leáll. Azért, ha leállna, hát, ha leállna a pedagógus, de az szülők, nem, de az nem a munkáltatónak. Jó, mert a szülők mert a munkáltatónak okay. Fog fáj. De a harmadik napja nem vinné be a szülő, nem tudna bemenni dolgozni a szülő a harmadik napja, mert nem tudja a másodikos kisgyerekét kirehagyni. Vagy akkor... a nagy jelöltség. De az az államtitkár urat nem érdekli. Igazából a szülőknek a pedagógusokkal kéne összefogni. Hát ahogy egy sok helyen. Mindenhol, tehát a közszolgáltatásokban a legközvetlenebb szövetségesünk azok a szülők vagy állampolgárok, és ugye a közszolgálatban, amit István is most kihangsúlyozott, hogy azért nagyon szűk az esély, tehát amíg van, lenne lehetőségünk is sztrájkolni, az egyébként nem csak Magyarországon, Európában is nagyon szigorú szabályokhoz van kötve, nem véletlenül. Tehát itt nagyon sok ilyen, nagyon sok fél információ hát, van. Még nem. Arról is nehéz megállapodni, hogy jogszerű-e az a sztrájk, vagy nem, lásd pedagógus. Vagy mi az, hogy elégséges szolgáltatás. Ez olyan vita, ez egy olyan vita témája, hogy ez borzol. De ugye azt látjuk, hogy azért vannak szakszervezetek, akik elég jól be tudják ezt dobni, mondjuk a vasutasok, a BKV vagy BKK dolgozók. A vasutasok, bocsánat, vasutasok nem sztrájkoltak. A vasutasoknak 66%-os ellátottságot kell produkálniuk az új sztrájktől. Meg van 40 szakszervezet a vasutasok. Most már nincs szerencsére azokat, mert ők is összehozták. Én csak 2015-ről emlékszem. Igen. Ó, ez már olyan régen. Szerintem az olyan régen. Én mint a legöregebb, igen, akkor és hogy azután, nyilván, figyeltek, azért arra emlékeztek, az a Gaskó-féle sztrájk volt, és a Gaskónak volt egy politikai kapcsolat, így nyilván 2010 után tudta az a politikai kapcsolat, hogy mit nem szabad engedni, mert ellenük tudják ezt fordítani, és onnan jöttek ezek a munkatörvénykönyve és a sztrájktörvénynek a módosításai, úgyhogy semmilyen közlekedési sztrájk, vagy a legutolsó, ugye a volánosok próbálkoztak, hát ott sokat jártak a bíróságra, és messze nem voltak benne biztos, hogy egyébként legális volt az a sztrájk, amit le tudtak hozni a volánbuszosok. Tehát nagyon pengeélen táncoltak, hál' Isten a bíróság a végén a dolgozóknak és a szakszervezetnek adott igazat, és nagyon, nagyon pengeélen táncolt. Tehát amit mondott István, hogy most akkor mi, és még sokszor a nagyon dörzsölt munkajogászok is így... De szerintem azt kell csinálni, hogy minden reggel, ami elő van írva, hogy hogyan kell körbejárni a buszokat, hogyan kell lekopogtatni az izét, szép... Ja, hogy ez fél óra? Lassítás. Ja, hát bocsánatot kérek. Ez egy eszköz a munkát. Ezért mondom, hogy tehát lehet, hogy... Csak hogy ez kell kolléga. A mentő csak 50-nel fog menni ott, ahol 50-nel lehet menni. Igen, csak hogy közben tudja a kolléga, hogy de bak-e lehet, hogy Erzsike néni itt nem. Igen. Tudjátok, itt lezárásképpen nekünk vannak ilyen állandó rovataink. Tele van az internet... TikTok csatornákkal, ne arra kérdezzük. Tele van az internet ilyen jól hangzó posztokkal, amik így terjednek, akár városi legenda szinten, vagy összeesküvés elmélet szinten, hogy ezt biztos valaki mondta, vagy valami az úgy volt, és ez egy olyan rovat, ahol megpróbáljuk lerántani a leplet ezekről az ilyen álinformációkról. Nem tudom, hogy ezt magyarul hogy kéne megfogalmazni, én dibánkolásnak hívom, de ilyenkor... Én erre nagyon hiányos szót használsz rá. Igen, szörnyű, erre már egyszer találunk valami magyar kifejezés, és a Zsuzsa hoz valamit, amit nem tudjuk, hogy igaz-e vagy sem. Mert lehet, hogy közben igaz. Minden lehet. Előre is bocsánatot kérek, Áron nem hazai közéleti, meg politika, mert igen, fontosabb dolgok izgatnak, például az, hogy Hunter S. Thompson napirendje hogy nézett ki. Ki? Hunter S. Thompson, író, gonzóíró, a gonzó írás pápája, istene, milyen szót használják? Bocsánat. Semmi gond. Azt hittem az a bedel, de oké. Okay. Azt hittem, hogy művelt emberek körülök, de nem baj, nem, de van egy író, akinek egy nagyon furcsa napirendje van, és az Associated Press, ez az AP hírügynökség hozta le, hogy él ez az úr. 3 órakor kelt föl délután. 3:05 egy Sivens regállal, remélem jól mondom, tehát egy viszkivel indította a napot, és egy Dunhill cigarettával, majd alig telt el 40 perc, egy csík kokain is bekerült a szervezetébe, mintegy 5 perc múlva megismételte a whisky cigaretta kombót, ez elég sokáig ment neki, tehát hogy nem ragozom tovább. Mentőt hívott. Igen, 7 órakor ő elment ebédelni, este 7-kor, ahol megevett 2 hamburgert, és paradicsomot, coleslaw salátát, tehát én minden elég nagyvonalú vacsorát folytatott, majd ez a kokainozás, whiskyzés folytatódott,
és közben egy kicsit dolgozott is, és reggel 8-ra 20-kor ment elő aludni. De hát ugye tudjuk, hogy ő a vonzó újságírás, vagy írásnak volt az egyik nagy alakja, tehát ez akár neki bele is félhet az életébe, mert nekem a kokain kicsit soknak tűnik, de nem volt a mennyiség mellette felírva, és hangsúlyozom, hogy ez az AP hírügynökség jelentette meg, tehát hogy egy teljesen legitim hiteles forrás, úgyhogy ez terjedt nagyon sok helyen a közösségi médiában. Mi az a gonzó újságírás? Írás, nem újságírás. Hát akit mindenféle szerhasználattal... Aki odaállt, hol látja kreatívkodják fel a világot. Sok ilyen esek. Az a kérdés, igaz-e? Azt akarom kérdezni, meg az a kérdés, igaz-e, hogy ez... Igen, az a kérdés, abszolút hogy ez igaz. Igaz-e, és hogy igaz. Ez... Biztos, hogy benne, hogy a Hunter S. Thompson így ért, igen. Szerintem igaz. Igen. Ugye ő az, aki a félelem és reszketős leszvegezben írta például? Igen. Igen, én szerintem ő így ért, igen. De hogy 25-től 27 éves koráig, nem? Nem, egészen sokáig élt. 60-70... Annak ellenére, hogy mindent megtett, hogy ez igen, rövid legyen. Hát, Keith Richard is él még pedig. Hát... De Keith Richard, mert 30 éve nem iszik, csak ebből nem csinált magának, hogy miért. Szóval szerintem ez igaz, Zsuzsa. Tehát, hogy ez nem kamen. És Grandpér Attila is 71 éves volt, és a múlt héten láttam. Ő is durva fiatal? Nem, hát azért a VHK-s... Az oké, de abba hogy... durva fiatalkora lett, de ma lát, vagy most láttam a múlt héten színpadon is, 71 évesen tele energiával felhozta bennem a 40 évvel ezelőtti emlékeket, tehát hogy... Ráncsra a leplet. Szomorú hírem van számotokra, az AP soha nem hozta le, tehát nem... Nehezen kivalóztat. Ne csináld! Én tudtam. Bár gyakran írnak erről, akár még a lőfegyvert is belerakhatjuk, tehát így ez az alkohol és igen, drogok, ő volt, aki lőtt is kifelé, mindig igen, a motel szobáiból lőtt kifelé. Egy Jan Venner és Corey Seymour Gonzo 2. Hunter S. Thompson című könyvében jelent meg, és csak interjúk alapján írták ezt le, és egyáltalán nem lehet tudni, hogy ez valaha is megtörtént-e így ebben a formában, mert hogy ők is azt vélelmezik, hogy ez olyan mennyiségű drog és alkohol, ami hosszú távon nem tud, de mi magyarok vagyunk, és tudjuk, hogy nem zörög a haraszt, ha a szíve nem és mindjárt szakértők azt mondunk, hogy a kokain és a whisky együtt milyen hatást vált ki, vagy nem ütik-e ki egymás hatását esetleg? Hát erősíti. Ha az a cél. Ugye a kokain hatására tudsz rengeteget inni. Ja, értem. Ennélkül, hogy észrevennéd, de ezt nem lehet húzamosabb ideig csinálni. Ez szolgálati közlemény, ez egy nem jó út, és ezt ne kövessék ne a hallgatók. Kedves hallgatók, ne csinálják. Kedves hallgatók, és ne kokainozatok. Viszont a Csivasz legális, a Dönhill, mint márka, jó. Jó, igen. Várjuk az ajándékokat. És ne dőljenek be a Facebookozók, ha mindenféle érdekes sztorikat. Ne dőljenek be, még akkor sem, hogyha olyan nevek szerepelnek mellettük, mint az AP hírügynökség. Hogy hívják ezt? Forrás, őrzés. Forráskritikával kell élni, igen. És akkor tényleg csak a podcast ajánlom alatt? Igen. Én elkezdeném egy régi új podcastommal. Kezdjük a fiatal ember. El kell mennie. Ja, figyelj, mondjál. Ami nem késik. Jó, hogy nekem kell mondani podcastet? Igen, mert szoktatok el. Szoktál-e hallgatni, és ha igen, van olyan podcast, amit szeretsz, és ajánlál a mi hallgatóinak? Ez egy ilyen elmondó rovatunk. Tú, most egyébként kicsit így megálltam a podcast hallgatásra, de egyébként a könyvesnek szerintem így tök jók a podcastjai. Kicsit bővebben. Az a könyves blog, ugye? Könyves blog. Aha, most tényleg egy jó ide nem hallgattam. De meg most nem jöttek ki újakat. Én is most, most kicsit így leálltam ezekkel egy utazás közben, meg nem tudom, mondjuk ami még szerintem így jó volt a Partizánon belül a Mi a teendő, ugye az Éber Márknak, meg a Vapszilárdnak egy közös projektje, ugye ez nyilván politikai, nyilván kritikai baloldalról hozza be a dolgokat, érdekes gondolatok, érdekes emberek vagy csalódások vannak benne, tehát ez szerintem így érdekes, hasznos. És te elvesztetted a podcast üzességedet, de hallgatni hallgatsz? Szoktál? Nem. Tehát minden szempontból ez új, ez az egész élmény. Igen, én a Kalambót nézem. Nagyon jó. Lesz egy olyan podcast, ahogy fiatal emberek újra nézik a Kalambó összes részeit, és mindegyik részről beszélgetnek. Igen? Igen, lesz egy ilyen podcast. Ki csinálja? Hallottam, hogy lesz ilyen. Igen. Majd egy két hónap múlva. Két hónap múlva fog kb. Indulni. Igen. Minőségi időtől. Nagyon érdekes. Én egy régi új
podcast. Ott van ugye a Kibitnek egy nagyon jó podcast sorozata, ami egy, ugye egy internetes újság, és a Vitézi Dáviddal volt egy, te is beírtad a mi kis chatünkbe, lelövöm előled, de nekem az utóbbi hetek egyik nagyobb élményét egy 3,5 órás podcast volt Vitézi Dáviddal, aki a mai modern város szerkezetről, a városok felépítésekről, és merre tart a város, városépítés, tehát mi lenne jó, mi lenne emberi, mi miért és miből táplálkozik, honnan indult az autóközpontú város, honnan indult ez az egész mai, ma már nem modern, de régen modernnek hitt város. És ezt mindenkinek ajánlom, ez egy elég hosszú, nekem több reggelem munkába eltelt ezzel, hogy ez a végére érjek, de mindenképpen érdemes meghallgatni. Jöjjék én? Hát, hogy így, jó, kedves hallgatók, így vagyunk körben. Így vagyunk körben. Megszólalok ülnek. Ugye minket nem köt semmifajta médiatörvény, úgyhogy én most hozok egy olyan podcastot, ami egyébként szerintem egy vállalkozásnak a podcastja. Van ez a Budapest Park, én soha nem voltam meg a Budapest Parkban. Nem voltam koncerten ott. De tudom, hogy ott koncertek vannak, tudom, hogy a legnagyobb Budapesten. Tudod, hogy mi az. Tudom, hogy mi az, igen. És van nekik podcastjuk, és fél év után új adást raktak föl, ezért futottam ebbe bele, és érdekes, két embere van interjú benne, a Balla Gergelyel, aki a Platon Karatajevnek a vezetője, és a Kátai Tamás, ez így nem mond senkinek semmit. Neked mond ezek szerint? Kicsoda, mondja. A Thai Katafalk nevű formációnak a frontembere ez a bizonyos Kátai Tamás. A Thai Katafalk az egy ilyen doom metalt játszó magyar zenekar, vagy zene, de tudjatok róla, hogy az elmúlt 15 év egyik legnagyobb nemzetközi sikere, csak Magyarországon senki nem ismeri, mert a doom metalt, te se hallgatsz doom metalt. Nem hallgatok doom metalt. De egész nap úgy beszélsz, hogy én nem értem. De aki ebben a szcénában benne van, az így nagyon tudja, hogy ez a Thai Katafalk az egy ilyen nagy siker igazából a doom metal világ szinten, azt hiszem. És én is hallgatom, és nagyon érdekes ez a csávó, egyedül csinálja a lemezeit, úgyhogy ami most jött új lemez, azután már megvan a következő, hogy egy év múlva jön ki, tehát egy ilyen tehát egy előre gondolkodik, megvannak az izé, van egy élete, család, munka, és egyébként ő rakja össze a lemezeket. Szóval velük interjú... Bocsánat, és látom az áron kijelzőjét, és azt el szeretném mondani a hallgatóknak, hogy bár úgy tűnik, hogy a Thai Katafalk az a Katai Tamásnak egy ilyen oximoronja, de rohadtul nem így van leírva. Nem úgy van leírva. Majd berakjuk a show notes-ba. És hozok gyorsan egy másodikat, ez szintén olyanok, hogy fél év után kirattak egy adást, úgyhogy nagyon érdekes, semmit nem tudok róluk. Newton Almája, ez a nevük, azért nagyon tetszik, mert tudománnyal foglalkozó podcast. Egyébként nyilván tetszik ez az adás, mert a Gerencsér Andrással van egy interjú. Ugye ez az a csávú, aki megkongatta a vészhalangot tavaly nyáron, hogy elfogynak a föld erőforrásai, és óriási nagy vihart kavaró cikket írt arról, hogy nem fenntartható a mai, nem az, hogy magyar az a világunk, a életformáját, amit folytatunk. És vele egy interjút készít ez a Newton Almája, semmit nem tudok róluk, a maga ez a podcast jó, tehát hogy tetszik, be fogjuk linkelni, és két újabb podcast, ami hirtelen támadta a hamvaiból. Zoli? Továbbra sem hallgatok podcastot, igen, viszont nagyon szeretnék reagálni arra, mint a Digi mondott, hogy megdicsérted a Vitézi Dávidnak azt a nagyon hosszú kubites hozzászólását. Azzal szeretném kiegészíteni ezt a történetet, csak hogy a hallgatókat is egy kicsit jobban képbe hozzam, hogy az, amit a Vitézi elmondott, azt szerintem 3-5 éve mondja a szakma egyfolytában. A szakma alatt a kerékpáros és a közlekedésszervezők? Nem feltétlenül, én nyilván ezen a csatornán találkozom ezzel. Vagy a közlekedésszervezőket? De meg a város, ja, urbanistákkal urbanizációval foglalkozó szakemberek. Nagyon régen mondják azt, amit most a Dávid nagyon szépen összefoglalt, és én azt kicsit pikírt megezést szeretném tenni, hogy borzasztóan örülök. Egyfelől nagyon csalódott vagyok, hogy a Vitézi Dávidot kipöckölték a végrehajtói szervezetekből az utóbbi időben. Igen, mert igen, nem nagyon bírják a szakembereket ezekben a szinteken. Na mindegy, ezt talán de is te tudjátok elősíteni. Igen, na mindegy, szóval, hogy egy ideig, tök sokáig ott volt, tehát egész csak el tud kapaszkodni ebbe a pozícióba, de aztán végül utolérte a sorsa. És azóta, hogy nincs ebben a pozícióban, azóta beszél
és azért az ő hangja úgy tűnik, hogy, hogy erősebb, vagy legalábbis több felé eljut, és egyébként nagyon jól is beszél. Tehát olyan, már a Dávid is rendkívül hosszan tudja ezeket a dolgokat, csak kifejteni. De összeszedett volt. De fasza. Igen, úgyhogy én nagyon örülök, hogy ezt megcsináltam. Akkor miért a Zsuzsa befejezi a mai adást, akkor én viszont én is hozzáteszem a magamét ezzel kapcsolatban, hogy a Szilvi nevű, egy Szilvi nevű barátom oda kommentelt az én posztom alá, hogy ő nagyon örül annak, hogy a Vitézi Dávid ennyire jól beszél, és hogy mennyire kedveljük az, amiket ő beszél. Csak még mielőtt ő meghallgatja ezt az általam ajánlott podcastot, ő elutalja az Egyesületétől a jogásznak azt a pénzt, ami egy olyan projekttel kapcsolatos perköltség, amit speciál olyan ügyben indított az Egyesületre, ami azokat a várospolitikai urbanista szempontokat szeretné figyelembe venni, amit a Vitézi Dávid is mond, csak éppen, amikor a Vitézi Dávid még vezető pozíció volt, akkor egyébként ő is nagyon támogatta azt a budapesti projektet, ami ellen ők egyébként az Egyesülettel most éppen perben állnak. Tehát, hogy ő mindennek nagyon örül, ő most ezt a pénzt elutalja az Egyesület számlájáról annak az ügyvédnek. Nyilván a Vitézinek meg kellett hozni bizonyos áldozatokat annak érdekében. Csak tegyük itt ezt is azt arra, hogy én azt gondolom, akkor bocsánat ezt. És Zsuzsa, végül? Igen, én most nagyon mainstream leszek, mert a Telexnek van a Telex nyomozó szerepjátékos Gyilkosság című podcast sorozata. Én elég sok, én szeretem ezeket a true crime podcastokat, és mindig elmondom, hogy szeretem ezeket. Nem azért ajánlom, mert feltétlenül ezt tartom a legjobbnak, hanem azért ajánlom, mert egy 8 hónapos munka eredménye, és nagyon új megközelítésben alkalmazza a podcast csinálás. Tehát nem arról szól, hogy egy vagy két ember ül és elmesél egy történetet, hanem meg vannak szólítva benne a szereplők is, ami nagyon ritka a magyar podcast világban, és ez szerintem mindenképpen elismerésre méltó. Ráadásul két nő csinálta, Janecskó Kata és Munk Veronika, aki azóta távozott a Telextől. És egyébként a Tövisházi Ambrus csinálja a zenét, az a Tövisházi Ambrus, akinek a saját podcastjukat egyszer megdicsértük, mert hogy ilyen, konkrétan zenét rak bele a podcastba, és ráírt, szóval elképesztő. Szóval nagyon jó, nagyon újszerű, és nagyon sok munka van benne, és nagyon menők vagytok, csajok, úgyhogy hallgassatok ezt a Telex podcastot. Köszönjük szépen, hogy itt voltatok velünk ezen a beszélgetésen. Az elején egy kicsit azért szkeptikus voltam, hogy jó, szakszerzetek, hát jó, ez egy kötelező dolog. Zsuzsa már mondja, hogy minden még van 8 perc, úgyhogy egy fél percet le tudom ezt így kerekíteni, hogy de hát én azért, én egy ilyen két-három adástig még én érzek ebben a dolgokban, úgy érzem. De most tényleg, tehát hogy egyszerűen... Tényleg csak a felszín kapargatás. Ugye, hogy a felszín kapargatás volt egy kicsit? Abszolút. Volt olyan fél manutod, amikor elkezdted van örödeket, rendszeresen írnak a pártok. Ó, én ott majdnem ott elkérdeztem egy fél órácsot. Tehát, hogy ott... Igen, lehet, hogy a későbbiekben találkozunk veletek, én nagyon örülnék. Lehet egy ilyen szakszervezet is. Mások is rátok kapnak, és reméljük, igen, hogy ennek kapcsán mások is megkeresnek titeket, és megpróbáljuk erősíteni, vagy próbáljátok tovább erősíteni ezt. Én szerintem köszönjük szépen. Lépjetek be podcastba. Érdekképviseletekbe, igen, mert van értelme. És akkor hol találnak meg minket a kedves hallgatók? 101.átlátszó.hu és a két érdeképviselő weboldalt, Facebook oldalát szintén be fogjuk linkelni a show notes-ba. Köszönjük! Sziasztok! Mindenki tapsoljon egyet! Szeretnék lopni az életem. Szeretnék lopni az az egyetlen, ami érdekel! Szeretek lopni WC-ből papírt, parkból panot, nyomorultul a mankol! Édes Istenem, bocsáss meg! Egy kicsit loptam, nem olyan nagyon! Nem olyan nagy bűnös! Ugye megbocsájtam! Szeretek lopni gyárat, pénzt, autópályát, szállodaláncot, bármit, amit kiírnak, szeretek lopni!
biztos úr! Nem én voltam! Komolyan! Inkább nézzenek körül! Az ott egy gyanús figura! Őt kövessi! Nem én voltam! Szeretnék lopni, lopni, ezt is lopni, azt is lopni, még ezt lopni, jövőt lopni, múltat lopni, téged lopni, értékpapírt, nemzeti kincset, utaságot! Mindent akarok! Lopni, lopni, csak is lopni, mindig lopni, ezt is lopni, azt is lopni, életet lopni, jövőt lopni, politikát lopni, mindent lopni, mindent a társadalmat, mindent!